Sziasztok srácok, Csőrén Bimette vagyok, és ebben a mai videóban bemutatom nektek az én úgynevezett live túrámat, amit én így szoktam csinálni. Kérdezhetétek, hogy mi ez a live túra. A live túra az olyan, hogy csak így keresek ilyen random live-okat, közben reklámom van, keresek ilyen random live-okat, bemegyek, megpróbálok bemenni a partiukba, és akkor ott már onnan ilyen kicsit, hát hogy is mondjam, ott megpróbálok ilyen köröket nyerni. De ugye tudhatjátok, hogy nekem nincsen speciális imútom, és így elég nehéz nyerni, mert néha mondjuk, hogy de jó lesne egy-kettő speciális imút, de most nekem sajnos nincs. Úgyhogy innen próbáljuk megoldani 5 Stumble token. Én megnézem itt ezeket nem néztem meg. Ó! Ez a speciális offer. De ez nekem nagyon tetszik. Nem, köszönöm játék, nem akarom megvásárolni. Ja, és srácok, használjátok az FNM nevet. Nézzétek itt. Itt van kiírva FNM, és amit ti akartok adni nevet, azt próbáljátok meg. Aztán akit meglátok FNM névvel, az a kreator lesz, annak adok 10 000 gemet, vagy 100-at, nem tudom, sokat. Ha egyszer is találkozok egy FNM-es valakivel, akkor annak mindenképpen adok gemet. Szóval mindenképpen érdemes használni. Itt gyorsít mindenhez, itt előkészülünk, Stumblebox, T-Rex, jó, nagyon szép. És akkor tényleg itt leginkább szerintem legabédézni fogunk, ugye ebbe a videóba. Srácok, itt is vagyunk, írom be a kódot, amit nem látok. Mi a kód? 634 és 154. 154 join. Nem. 624 és 154. Nem enged be. Igen, már megtelt. Srácok, itt is vagyunk, akit elkaptunk így első körben. Nem már, mint Super King Gamer lesz, akit így először így elkapunk. 5 néző van jelenleg, 3 perc kezdte, és a kód 9938786. Ez a kódja. Be is jöttem, itt van a Super King Pro Creator. Tehát így ez a mi kis... Hát ez az, az én próbám. Ahol én itt vagyok. Be is friendelek mindenkit, hogy jöjjön még itt a friend helyen. És mindenképpen ti is iratkozzatok fel srácok az én csatornámra is, meg mindenkit, akit akár itt láttok. Iratkozzatok fel. Aztán még tényleg nagyon most kezdte. Ó, GGX7! W-s játékos is bejött. Csúcstartó valamiből, nem tudom miből. Oké, hát egyelőre vagyunk itt heten, imútak így jók lesznek, és már el is indította. Pont be tudott jönni az utolsó ember, az 5. Szóval most így próbálunk minél tovább jutni, azért 2 kreátor is itt van. Ráadásul. Úgyhogy, ja, és itt van Super King
Pro Creator, meg GGG X7 W-s Creator, és Super King már is, hát szerintem ő direkt nem nyomott semmit, hanem egyből így leugrott. Érdekes, jaj. No way. Érdekes, hogy ezt tudjon minket spektételni, gondolom. Aztán már csak kb. Szerintem mi maradtunk a GGX 7-tel. Nem, még a kapibara is itt van. Na, így és itt vannak a problémák. Oké, G és visszajön GG. Aha. Jó, és most nem tud engem kiboxolni a kreátorunk. Szerencsére. De sose búsulunk. Közben a kapibara még mindig itt nyomja. És már csak ugye 3-an maradtunk. Tehát megpróbálom így kivédeni az összes ütést, boxot, rugást. Na most fog kiesni. GG, nem esik ki. GG. És nem esik ki GG, srácok, nagyon profi, nagyon jól nyomja. És köszönöm, GG. Aha. Oké. És GG. És GG még benn marad. Ezt komolyan el sem hiszem. Na ja. Jó. Megint sikerült kivédeni. Ezt próbálkozunk. Akár nyerni is. Na ja. És minél gyorsabban átjutunk. Mert bármikor csak megfogja, azt így lepöccint minket a kreátorunk. Megfogja, és így kipöccint minket. Tényleg egyszer itt álltam, azt így csak így megfogták, azt ilyen nagy nyugodtsággal, és így kipöccintettek a pályáról. És a kreátor, és nem esik le. És értitek, srácok, és nem esik le. Na most esik le. És már csak mi maradtunk a kapi barába. Hát ez egy ilyen speciális imút csata lesz. Megvárom, még ő itt megcsinálja. Ja. Azért itt elég rendesen adjuk. Lehet elvisszük idő elfogyásig, ez érdekes. Egyáltalán nagyon kíváncsi vagyok, hogy lehet-e egyáltalán ezt elvinni idő elfogyásig. Majd én el tudom addig vinni. És megcsinálja, és visszajön a kapibara. Egyelőre ez egy nagyon durva. Ezt nem nevezném annyira 1v1-nek, mert egyikünknek sincsen speciális imútja. Úgyhogy ez most egy ilyen próbálkozás elvinni így idő elfogyásig. Aztán most fog kirepülni. Nem itt van. Jó, szerencsére még itt van a mi kis kapibaránk. Jó, átdob minket. Jó, nagyon szép srácok. Aztán megint ilyen fal jön, ezt is taunttal nagyon szépen kivédjük. Aztán lassan szerintem el fog indulni a stopper óra. De mondd már, hogy kirepül. Fú, de azt hittem, hogy megfogja, azt így kirepül a kapibara. De nem, srácok, itt van még mindig a kis kapibaránk. És egyelőre ez egy elég érdekes meccs. Mert vajon visszajön-e? Visszajön. Nagyon szépen visszajön. Na és itt. Jó, szép, Máté, szép volt. Jó, egyelőre egész jól tudjuk, megpróbálok itt semmilyen bombát beizzítani. Gondoltam, hogy sikerül-e. Aha. Jó, srácok, most így egyelőre nem félek, mert nincsen speciálimútos gyerek. Szóval még így nem félek. De
De majd lesz speciális mutás ember, akkor az úgy durva lesz. És elindult a stopper, srácok. Elindult a stopper. Na ezért nyomjatok egy hatalmas feliratkozást, meg egy hatalmas lájkot erre a videóra. Mert itt lehetnek ilyenek is. Hogy így ketten vagyunk itt a kapibarával, azt akkor... És akkor itt így nyomjuk együtt a játékot. Fú, de azt hittem, hogy most fog... Na jó, én most fogok kirepülni. Vagy nem. Jó, szerencsére nem. Jó, már csak 20 másodperc. Már csak 20 másodperc. Nagyon jól nyomjuk a kapibarával. Jó, és itt átrepülöm az akadályt. 7, 6, 5, 4, 3, 2, és ott van! És ott van, és elvisszük idő elfogyásig, srácok. Easy! Easy, srácok, easy. Akkor sikerült elvinni idő elfogyásig. Szóval most szerintem megyek még egy kört velük. Szerintem megnézem, hogy most akkor el tudjuk-e vinni. Addig. 8, 2, 4, 1, 3, 9. Ezért... Ó! Jaj! Itt van GX7. Másik Pro Creator is itt van. Rengetegen itt vannak. Szóval most még több esélyünk van, hogy kivisszük addig. Kíváncsi vagyok, mert azért itt van 2 kreátor, 2 Pro Creator. Itt van a kapibara is. Én most erre nagyon kíváncsi vagyok, mert itt van nincs itt a kapibara, nem már. Nincs itt a kapibara, de jó, itt van. Itt van a kapibara. Majd pillanatra megijedtem, hogy nincs itt, mert vele sikerült elvinni. Aztán most, ha ezt is sikerül időelfogyásig elvinni, én nagyon boldog leszek. Mert eddig csak a sima BD-t tudtam elvinni így időelfogyásig. És nagyon örülnék, ha ezt is sikerülne akár. Aha. Szóval tényleg nagyon boldog lennék, ha most megint sikerülne a kapibarával. Ne, kiesett a kapibara, nem már. Ne mondd már, hogy komolyan kiesett a kapibara. Ne. És kiesett a kapibara. De pedig srácok olyan jól játszott. Nem baj, srácok, iratkozzatok fel mindenkire, akit én most, akivel én itt találkozom, és kreátor. Rájuk is iratkozzatok fel, rám is. Iratkozzatok fel, mert nagyon sok tartalom várható. És ha sokan megnézitek ezt a videót, akkor természetesen lesz még folytatása. Jó, sajnos most nem sikerült. De akkor menjünk át egy másik live-ba. Egy másik livestreambe. Akkor srácok, itt vagyok. Inkább maradok itt egy másik live-ba. Ez kicsit jobban néz ki, Mangyeló! Itt van, srácok, Mangyeló. Az igazi. Szerintem meg Goat Creator. Mangyeló. És Gear Pro-nak nem sikerül. Srácok, ez nagyon durva. Tehát itt van Mangyeló. Vagy ott van a live-ban Mangyeló. Szerintem ez nagyon durva. Na. Gyors visszaváltok EU szerverre. Aztán így megpróbálok nyerni. Vagy sikerül, vagy nem. Előbb-utóbb.
De megint megpróbáljuk időelfogyásig. Úgy ráta, hogy a kapibara már kilépett. Nem baj, nem baj, nem baj. Na, akkor srácok, tényleg sikerült már egyszer az időelfogyás, most már megpróbáljuk még egyszer. Hú. Nem. Na, de komolyan szerintem, de itt tologatják itt az SP-ket, a bombákat is. Aztán jelentkezem, ha én is benn vagyok. Most srácok, itt vége lett a meccsnek. Tehát vége lett a meccsnek, szóval most megnézzük, hogy mi az új kód, és megyünk legendary BD-t. 620 331 joining, és ott van Super King. És már 13-an itt is jönk. Nem, Mangyeló ott van. Ott van, srácok, Mangyeló Goat Mangyeló kreátor. Ott van. Oké. Erős lesz így, ha Mangyeló nem rontja el. Akkor van rá esély, hogy időelfogyásig sikerül elvinni. Aztán, hogy most tényleg, vagy csak, vagy nem. Már más kérdés, de tényleg, srácok, ott van Mangyeló. Ott van Mangyeló. Jó, átbagoltam. Tényleg itt, srácok, itt buggal mindig érdemes próbálkozni. Boxok miatt. Meg taunt. Mert Mangyeló engem nagyon idegesít. Aha. Ott ment volna egy pofon. De nem sikerült egy pofon. Na nézzük, és nem sikerül leküldeni Gear Pro-t. De nem baj, figyelj. A kihívásokat szeretjük. Közben én úgy látom, hogy Mangyelót, nem, még itt van Mangyeló, azt hittem kirepítették. Kipöckölték Mangyelót. Semmibe. Nem, amúgy még itt van. Tényleg, srácok, Mangyeló Goat kreátor. Lehet, hogy csak kamu, de szerintem úgy ez az igazi. Aha, boxokkal próbálkoznak, de nem sikerült. Jó. Taunt, ez mindig sikerül. Jó, taunt. De a taunt mostában jó sok minden problémát megold. Jó, easy. Jó, visszajövök. Ne, és elrontom. De úgy látom, Mangyeló is kiesett. Én nagyon kíváncsi vagyok most, mit hoznak össze. És nem adja be! És Girl Pro nem adja be. Girl Pro nem adja be, de majd csatlakozom, ha sikerül következő körbe bejönni. Na srácok, akkor itt vagyunk a következő körbe. Megint két kreátorral, Super King-gel és Mangyelóval. Jaj, már nem mutatlak titeket Már nem mutatlak titeket ezzel a könnyebb résszel. Majd csatlakozom, ha eljutottunk a kicsit nehezebb akadály. Sajnos, srácok, nem sikerült túl sokáig eljutnom. Úgyhogy majd következő legendary Blockdash körbe majd csatlakozom. Srácok, akkor szerintem ez lesz az utolsó köröm, ezt megpróbáljuk ebből is a maximumot kihozni. És akkor megint egy időelfogyás, cél, már 20 itt vagyunk, majd csatlakozom, ha eljutunk a nehezebb akadályokig. Most Mangyeló nem akar bejönni. Na mindegy, majd bejön lehet. Na srácok, akkor el is érkeztünk a nehezebb akadályokig. Hip-hop egy-két trükköt beadtunk, meg felrepültünk a holdig.
vannak még itt csodák. Nem is kicsi csodák. Spin megint beadta a dupla fajas bugot. Jó srácok egyelőre. Aha. Még nem veszett el a remény. Most fog... Aha. Oké, srácok, még nyugodtak vagyunk. Ó, köszönjük. És kitörték nekünk. Szerencsére... Vagy, ide muszáj beleugrani. Srácok, én ide most beleugrok, mert... ezt régóta nem szoktam beleugrani. Most megint kipróbáltam direkt. Milyen érzés felrepülni a világűrbe. Köszönjük. Oké, srácok, oké. Aha, már nem fogjuk tudni. Jó, sikerült visszahozni. Akkor most megint... Jó, megint. Jó, srácok, egyelőre oké. Oké, egyelőre jól csináljuk, jól nyomjuk. Jó. Ne. Hú, jó. Jó, srácok. Itt is kitöröm taunttal. Nagyon szépen. És akkor nézzük itt ezt. Taunt ismételten sikerül. Na itt most akkor megint taunt. Jó, nagyon szép, srácok. Nagyon szép. Ne! És kirepülök. Ó, srácok, és kirepülök. Na jó, srácok, szerintem ez ennyi volt. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, meg egy feliratkozást. Sziasztok!